A gádori földművesek mától saját maguk védik az állami földeket az illegális földfoglalóktól. Ugyanis, amíg a gádoriak szerdán Zomborban a közigazgatás épülete előtt tiltakoztak, valaki belekezdett a még megműveletlen és nem bérbeadott föld szántásába. Amikor visszatértünk, azt láttuk, hogy ezt a három parcellát is bántották. Akkor gyorsan összegyűltünk, és úgy döntöttünk, hogy mindaddig, míg nem lesz licitáció, földjeink védelmébe állunk. Az önkormányzati hivatal azt állítja, hogy nem lesz licitáció. Mivel itt sokunknak van tavalyról bérleti szerződése, akkor legalább legyen valamilyen perenkívüli eljárás, hogy mi is kapjunk valamit. Snezana Bogoszavljevics Boskovics mezőgazdasági miniszter a Vajdasági RTV-nek adott nyilatkozatában kiemelte, hogy a zombori közigazgatás 7 hónapot késett az állami földek használatáról szóló programmal, viszont szerint az illetékes tartományi titkárság sem tett semmit a szántóföldek illegális birtokba vétele ellen, ha bár a törvény kötelezi erre. A miniszterasszony nyilatkozatában kifejtette, hogy a minisztérium felelősségre vonja a törvényszegőket, és ha kell, le is arattatja a termést az illegálisan elfoglalt földekről.